Nemrég jött haza anyám, úgyhogy lehet, hogy furcsálni fogja, hogy így magammal beszélek. Meg amúgy nagyon nehéz volt egy ilyen helyet találni, ahol tök jók a fények, de legalább a háttérben kopi van. Gyakran fogok így elnézni arra, mert oda van írva, hogy mit akarok mondani. A zabálás kompenzálásról és az akaraterő párhuzamáról szeretnék beszélni. Meg ami eszembe jut közben, bár mindent leírtam. Ha ismétlem magamat, akkor az fontos, mert fontos tudatosítani, hogy nem szabad viselkednetek. Fontos, hogy átformáljam a gondolkodásomat, és tudatosítani, hogy mi a célom ezzel az egésszel, mert az az önelfogadás. Tehát mi az a binge eating, mi az a falás roham. Van a binge eating disorder, ami a mértéktelen evészavar. Ez azzal jár, hogy ugye nagyon rövid időn belül nagyon sokat eszik az ember, úgyhogy szinte nem is érzékeli, hogy mit teszik. Ennek sok oka lehet. A lényeg, hogy nagy mennyiségű ételt fogyasztasz el, és utána bűntudat követi, kisebbségérzés, és ez még több étel elfogyasztására késztet. És van maga a binge eating, ami ez a tevékenység. Tehát ez nem maga az evés, ennek ez a típusú evészavar. Ez maga a falásroham, ez az, ami ilyenkor bekövetkezik mértéktelen evészavarosoknál. Csak hogy a mértéktelen evészavarnál nincsen kompenzálás, nincsen sport, nincsen mondjuk hashajtószedés, nincsen hánytatás. Prágában nekem nem voltak ilyen falásrohamaim. Folyamatosan ment ez a súlytartás. Sikerült, ez fontos így mondanom, hogy sikerült, mert ugye mondtam, hogy küzdelem volt. Néha akkori felfogással persze túlzásokba estem, például egy fél kifli helyett megettem egy egész kiflit. És utána viszont nagyon büntettem magam, aznap már nem is nagyon ettem, vagy csak levest ettem, kis adagot persze, kenyér nélkül, vagy csak ittam tényleg, illetve már elterveztem, hogy másnap mennyit futok. Növeltem ugye a kilométerek számát. Nem volt appelláta, nem volt olyan, hogy én nem csináltam meg, hogyha elterveztem, mert akkor senkinek éreztem magam egy szerencsétlennek. Egy ilyen kihágás után, ugye, például ha smoothie-t ittam, csak kiposztoltam azt, hogy megittam 3 liter vizet. Na igen, mert a smoothie-t úgy ittam, hogy a szívószálról szöpogattam le a smoothie-t, így eltartott 3 órán keresztül, folyamatosan ittam a vizet, hogy ugye ne legyek éhes. Igen, ilyen is van. És képzeljétek el ezt az egészet hónapokon át. Az étvágyam hol megjelent, hol nem. Ha megjelent, elnyomtam, sosem akkor ettem, amikor tényleg éhes voltam, mert akkor így dühös lettem magamra, így, hogy képzelem, hogy egyáltalán éhes merek lenni, hát nem mozogtam le már, amit meg akarnék enni. Meg volt szabad, hogy csak akkor ehetek, amikor a többiekkel vagyok, hogy ugye ott legyen a baráti társaság, velük egyek, lássák, hogy eszem, de hogy azért valamennyire teljes legyen az élmény, mert milyen már, hogy ott ülök és nem eszek semmit. Nem csoda, hogy egy idő után kezdett kicsúszni a kezemből ez az egész. Bármennyire is akartam tartani a gyeplőt, a testem már nem bírta. De közben egyébként érzelmeknek a, nem is tudom, skáláját éltem át minden egyes nap. Ezt úgy képzeljétek el, hogy éheztettem magam, közben örömöt éreztem, mert sikerült nem ennem. Ha meg mozogtam is, akkor dupla pacsi. Hogyha pedig sikerült mondjuk este kibírnom, hogy nem megyek, akkor az már, de másnap meg az persze kezdődött minden előről. Ha sikerült kordában tartanom, rendben, de hogyha nem, akkor olyan szégyent éreztem, kisebbségérzést, félelmet, és hogyha utána tele is ettem magam, akkor meg már rögtön írtam össze, hogy akkor holnap mennyi kilométerre futok ugye többet, vagy holnap akkor egész nap nem eszem, tehát ilyenek gondolataim voltak. Képzeljétek el ezt a zavart. Reméltem közben, hogy ezt otthon is fogom tudni folytatni, ezért az elég gázul hangzik most így már. Mert hál' Istennek nem tudtam, bár küzdöttem azért hónapokig, áprilistól júliusig. A falásrohamok és a kompenzálás, mióta Prágából hazajöttem, egyre gyakrabbá váltak, ez egy ördögi körré vált, és sose volt vége, mert ha elkezdtem enni, egyszerűen nem bírtam abba hagyni. Lehet, hogy eddig nem voltam éhes, de hogyha elkezdtem enni, akkor a testem valahogy felébredt. Felismerte, hogy akkor most itt a kaja, akkor most ehetünk. Sokat tanulok mostanában erről, hogyha a gyógyulási szakaszban van, nyilván nem akarsz egészséges ételeket enni, és én is így vagyok vele.
mert most már úgy egy óriási szakaszban vagyok. 16-a óta én onnantól számolom végül. Tehát a falásroham az úgy jelentkezik, hogy ha zöldséget eszel egész végig, amikor leteszted magad, akkor utána nem akarsz zöldséget enni, nem zöldséget fog bezabálni, hanem olyan dolgokat, amiket addig megmondtál magadtól, nálam ez szénhidrát és zsírok. Mert minden a vajas kenyérrel kezdődött. Mert egyik nap néztem a vajat, és amúgy én azt mondtam magamnak, utálom a vajat. Sosem ettem ilyeneket, hogy vajas kenyér, legalábbis mióta úgymond felnőttem 18 éves korom óta. És ettem vajaskonyhát, és megettem utána még vagy 2 szeletet, és így nem tudtam, hogy most mi van, hogy most ezt én miért kívánom, hát én ezt utálom. És le is álltam vele, de megijedtem magamtól. Közben ez már egy elég jó jel volt. Most már értem, hogy bírtam olyan hamar bekebelezni a mandolavajat, meg magyaróvajat. Hát azért, mert ezek a zsírok és a szénhidrát hiányzott az étrendemből. És volt, hogy inkább nem is vettem, vagy ha vettem, nem jutottam ki, mert akkor úgy gondoltam, hogy vége van. Nem bírom ki, hogy ne egyem meg az egészet. Régen is történtek ilyenek, olyankor volt, hogy kidobtam egy egész magyaró krémet kukába. Ez belegondolni is rossz, egyébként ez ilyen 16 éves korom körül volt. Aztán ugye ez nem tartható örökké. Legalábbis megörülés nélkül nem. Utána persze a test majd megtalál egy egészséges egyensúlyt, ugye ezt tanulom. Többet fogom kívánni a zöldségeket, most is kívánom őket egyébként. Szerettem az ízüket, csak nem tudom még megkülönböztetni, hogy ez most azért, mert folyamatosan csak azokat ettem, vagy azért, mert nem akarok túl sokat enni. Most már érzem a változást, egyébként pedig még csak 2 hét telt el, és tudatosítom, hogy ennem kell, és nem hátrálok meg. Kipróbáltam például bolonyait, meg a pizzát is, meg a rántott húst is most, és azért próbáltam ki, mert tudtam, hogy ezektől félek, hogy mi van, ha eszek belőlük, és amúgy nem volt semmi extra, és most már nem kívánom őket. Szóval ez is érdekes. Vissza a falásrohamokhoz. Az evészavarad mondhatja azt, hogy elég, meg akarhat állítani, de közben meg a tested ezt akarja. Meg akarja enni azokat, amiket addig nem kapott meg. Folyton rettegésben élsz, hogy mikor jön a következő ehetnék. És ezt a problémát csak evéssel lehet megoldani, most már tudom, semmi korlátozással. Már rendszer kell az életbe, hiszen eddig hol ettem, hol nem. Most azokat mondom, amiket tényleg tapasztalok. Ha éjszaka bezabálok, akkor reggel is eszek, nem érdekel. Ebédet is eszek, és annyit eszek, amennyit szeretnék, azt, amit szeretnék. Különben a szervezetem nem tud hozzászokni a rendszerességhez, nem tudja megszokni, hogy már nem lesz újabb éheztetés. Mert nem fogom többet éheztetni. Azért hánytatod magad? Vagy azért nem eszel másnap semmit? Hogy kompenzálj. Sem értelme az egésznek, mert újra megijedsz. Mentálisan kell ezt helyrehozni. Megadd a testednek azt, amit a mentális éhséged kíván. Tehát, hogyha arra gondolsz, hogy most de szívesen ennék egy nutellás kenyeret, akkor azt megeszed. Nincsen, hogy jó, csak egy felet, vagy félreteszem. Hogyha megkívánsz mondjuk meleg szendvicset, vagy fagyit, akkor megeszed. Kész. Ennyi. Nem az, hogy jó, majd holnap. Meg kell enned. Ez egyébként nagyon érdekes. Számomra meglepő, hogy a korlátozással nem tudtam magamat elfogadni, hiába voltam bármilyen vékony, és hogy az elfogadás felé pont az ellenkezőjével kell eljutnom. Lehet, hogy az egyik felem, ez az étkezési zavar felem, majd megőrül az egésztől, hogy ellentmondok neki. És hogy tulajdonképpen nem az van, hogy bűntudatom van, hanem ez a célom, hogy egyek. És egyszerűen nevetséges, hogy eddig utána félretettem, meg bevonultam a szobámba, meg ittam valamit, csak hogy elnyomjam. Most meg eszem, mert miért ne? Mert ez a természetes. Ellentmondok az evészavarnak, amire éveken át hallgattam. Félek, hogy hízni fogok az ételtől. Az evészavarom félettől. Pont ez a lényeg, hogy megtanuljam, hogy ne féljek. Hogy az evészavaromat elcsitítsam. Hogy akár hízok, akár nem, akár sportolok, akár nem, megérdemlem az ételt. Akár bezabálok egy üveg nutellát, akár nem, akkor is megérdemlem a vacsorát is utána, hogyha megéhezem. Hogyha nem akarok enni, akkor nem eszem. De ez csak akkor, hogyha már annyira tele vagyok. Tehát ezért ezt nehéz meghatározni, de tanulom. Muszáj, amíg bármit megkívánok, akár mentálisan is, ezt megenni. Megvenni és megenni. Most azt csinálom. A korlátozó evészavaroknak az az átka, hogy szokásá válhatnak életmóddá. Teljesen megváltoztatják a gondolkodásmódomat az ételekkel kapcsolatban.
Mert azt gondolom, hogy ha nem sikerül betartanom a diétát, akkor velem van a hiba, én vagyok a gyenge, a semmire kellő. Sokszor gondoltam én erre, hogy lehetek ennyire akaratgyenge. Talán ezért nem hittem el senkinek, amikor mondták, hogy kitartó vagyok. Az akaraterőmet csak akkor éreztem valamennyire úgy halványan, amikor sikerült ugye ezeket a magam által megszabott szabályokat betartani. Ha van akaraterőm mennyit futni, miért nincs akaraterőm ahhoz, hogy kibírjam evés nélkül, kérdeztem, hogyha valami nem sikerült. Miért vagyok ilyen szerencsétlen? Ilyeneket gondoltam magamra. Olyan volt, mint a hegyet másztam volna folyamatosan, és látom a csúcsot, de sose érek fel. És csak küzdök, és bízok abban, hogy felérek. De nem magamban bízok, hanem abban, hogy egyszer elérek valahova. Csak közben azt sem tudtam hova, azt sem tudtam, mit akarok. Teljesen el voltam veszve. Hát most azt mondom, azt sem tudtam, hogy mi ez az akaraterő. Mert most meg akarok gyógyulni ebből az egészből, ki akarok szállni. Nem akarok 40 évesen is küzdeni. Akarok egy normális életet, egy nyugodt életet, ahol semmi se kell. Mert ez idáig ezt a munkára vonatkoztattam főleg. Úgy éreztem, hogy az élet megköveteli tőlünk ezt, hogy ugye 8 órától kell dolgozni eddig, meg addig, meg hogy ezt kell csinálni, és én lázadó voltam, de közben mégsem lázadtam, és nem is gondoltam volna, hogy saját magam ellen kell úgymond lázadnom, az evélzavarom ellen. Mert az az, ami úgy megszabta az egész életemet, hogy nem is a munkában kell keresnem ezt a felszabadulást. Elsőnek biztos, hogy saját magammal harcoltam eddig. Sokszor írtam ki Instagramra, hogy folyamatosan küzdök, de mindig sikerül legyőznem magamat. Hát persze, hogy küzdöttem, amikor hajnalanta felkeltem, hogy elinduljak futni. Meg amikor azt hittem, hogy túl sokat eszem, mert megettem salátát hússal, utána meg egy fagyit, úgyhogy egész nap alig ettem. Úgyhogy előtte lefutottam 2000 kalóriát, és akkor persze, hogy utána küzdöttem, de hogy miért? Egyre több egészségtelen ételt vittem be amúgy az étkezéseimbe, hát ha úgy jobban kibírom, hát ha kevesebbet fogok enni, mint az egészségesebb édességekből. Hát nem így lett. Tehát ez az egész szabálás téma egyre gyakoribb lett, és egyre több akaratra volt szükségem ahhoz, hogy megálljam. Aztán a végén már meg akartam állni, meg akartam pihenni. De a lábam tovább itt akkor is, és nem akartam megszabadulni a tükörképemtől se, hogy sovány az arcom, hogy kilátszik a kulcsontom, hogy lóg rajtam a nadrág. De júniusban és július elején már nagyon durva lett a helyzet, tényleg ilyenkor már 60 km futottam napokon keresztül, és úgy éreztem, hogy már nem tudom korlátozni, már így elszabadult. És akkor álltam meg a Dunaparton, akkor kész, vége. Meg tudtam állni. Annyira örültem, hogy meg tudtam állni. Nem hittem volna, hogy meg tudok. Úgy meg akartam szabadulni ettől az egésztől. Úgy meg akartam szabadulni ettől a börtönrácstól, amit saját magamra húztam, így a fejemre. Ettől a szemellenzőtől. Nem láttam semmi mást. Csak a futás, és csak a küzdelem az ételért ellene folyamatosan. Többél is arra mutatott, hogy meg kellene állnom, például amikor görkorcsolyával elestem, amikor meg akartam állni, és akkor eltörtem, vagyis hát megrepett itt a kezem, és én mégis képes voltam lefutni egy félmaratont, tehát igen. De nem hallgattam senkire, aki azt mondta, hogy azért ez már durva. Persze csak saját magam tudom megváltoztatni. Az álláskeresésnél is szinte az volt a szempont, hogy tudjak mellette futni, és azt tervezgettem, hogyha majd most munkába állok, akkor hogyan fogom tudni ezt csinálni, és akkor már megint csak küzdenem kell, hogy először futok, aztán munka, aztán megint eszek, és akkor végre elhetek este, de annyira furán hangzanak most ezek a dolgok. De ez is én voltam. Aztán július 15-én ugye elkezdtem dolgozni, és 16-án volt ez a Dunaparti összezuhanásom, és harcot vívott az agyam. Küzdenem kell, mert különben elhízok, de nem akarok, elegem van. Akkor gyenge vagy. Akkor én most gyenge vagyok? Nem. Ehhez kellett igazán akaraterő, hogy megálljak. És ekkor engedtem el mindent, ekkor nem érdekelt már, hogy mennyit eszem, és mit, és mikor. Mert ezek voltak a pontok, amiket korlátoztam, hogy mennyit eszem, mikor és mit. El kellett engednem mindent. Határoztam, hogy leszarom az egészet. Elég volt ebből. Elég volt a saját magam nézegetéséből a tükörben, hogy nézek ki, hogy jó rámagatja, hogy mit gondolnak rólam, ha meglátnak a külsőmről persze. És elkezdtem ezt az egész folyamatot. Hogyha YouTube-ot nem nézek, akkor sose jutok el idáig. Kyla videó csatornájáig.
és hihetetlennek tartottam, hogy az elengedés kell, nem pedig még több korlátozás, és hogy nem vagyok egy szerencsétlen. Valaki ezt elhitette velem, videókon keresztül. A feles hamok a gyógyulás alatt előfordulhatnak, mint mondtam. A mentális éhségnek eleget kell tenni. Azzal, hogy azt teszem, amit akarok, közelebb kerülök ahhoz, hogy ne féljen a testem attól, hogy éhezni fog. És akkor megint jönnek a falás rohamok, megint akkor kompenzálás érzés, és most ezért hagytam abba a mozgást is, hogy ezt is megakadályozzam. Hogy azt ültessem bele futásba, hogy ezt most azért csinálom, hogy ledolgozzam azt a rengeteg mindent megszakítottam. Ha ezt híznom kell azon elfogadáshoz, akkor híznom kell. Meg kell gyógyulni az agyamnak, gondolkodásmódomnak, reformálódnia kell. Az evészavaros énemet el kell nyomnom. De már nem akarok hozzá visszamenni. És ez annyira jó. Semmi pénzért. Annyira biztos vagyok már magamban, hogy ezt kijelentetem. Nem akarok többé olyat, amit úgyse tudok elérni, hogy elfogadjam magam. Hiszen csontvékonyan se tudtam magamat elfogadni. 13 éve nem sikerült, hogy magamat elfogadjam. Talán most, hogyha idővel sikerül ezt így befolyásolnom, mármint, hogyha idővel sikerül észrevennem, hogy mikor vagyok tényleg éhes, akkor annak nagyon örülök, és szerintem most már sikerül. Sikerül nem csak a kajára koncentrálnom, sokkal jobban ott tudok lenni emberekkel, hogyha beszélgetek velük. Hát, hogyha ez kell hozzá, ez kell a teljes élethez, akkor hízni fogok. Azt fogom csinálni, amitől féltem hosszú éveken át. Ez legyen, lássuk.